20. ének Már mi féle dalra gyújtsunk, Hány féle verset fújjunk, Ilyen dalra gyújtsunk rája, Ilyen fajta verset fújjunk, Északhoni áldomásról, Javas népek nagy soráról. Hét szám szerzették a hérészt, Jegyzet, hérész lakoma. Halmozták a tengerholmit ottan észak hajlékiban, szárjolának szútlékiban. Mit nem hoztak össze ottan? Mennyi mindent vittek vajon északoni áldomáshoz, a nagy nász seregtorához táplálékul a tömegnek, étkül a sűrű seregnek? Egy ökörnőt felkarjalában, bika hízott finhazában, nem volt sem nagy, sem kicsike, borjúnak bizonyal bévált, farka még hemébe lógott, feje a kém folyónál himbált, szarvai néki száz ölhosszak, orra másfél olyan vastag, egy menyétnek kell egy jó hét, még befutja nyügje helyét. Egész nap repült a fecske, szarva közt a rét ökörnek. Így is ügyel bajja a győzte, sehol sem pihenve közbe. A mókusnak egy napi út, még marjától farkáig fut legvégéig el sem is jut, még a másik hóra is jut. Ezt a borzadalmas borjút, nagy bikáját Finnországnak, kivezették karjalából, északon határaira. Száz ember a szarvát fogta, ezer az orrát húzta, vonta, úgy kísérték a nagyökröt, úgy hozták be Északhomba. Megy mendegél adta ökre, szár vízszorossa szádján a fertő füvét legeli. Hát a felhőket meszeli, s nincs neki lesújtolója, Föld bakója, éjszak ifjai sorába, Nagy nemének táborába, a növekvő nemzedékben, A vénség közt azonképpen. Egy öreg ember más hazából, Virokánnász karjalából jött, és ilyen módon mondja, Hadd el, hadd szegény kisökre, csak buzogányommal bökiek, dorongommal egyet döfjek. Kupádra, különös dögje. Bezzeg, nem fogod a nyáron folyton fintorgatni orrod. Sem fejed oly fenn nem hordod emezőnek mesdjeinél, szárjóloszorossa száján. Indul az öreg leütni, virokánnász végit vetni, palvojnen pocsékká tenni. Ökör a fejét fodorítja, fekete szemét felfordítja, a vén egy fenyőre pattan, virokannasz, illaberek, palvojnen, nádak erek. Hát keresnek sújtolóját, nagybikának lebíróját, kellemetes karjalában, finnországi nagyhatárban, messze muszkaföld gyepein, merész Svédország mezein, lappok lakta síkon, völgyön, félelmetes túriaföldön, tűvítették tuonelát is, föld alatt manólakát is, kerestek, de nem találtak, kutattak, sehol se láttak. Hát keresnek sújtolóját, néznek ottan is bakóját, tengervize tág tetején, hatalmas habonnak hátán. Fekete fickó kél a vízből, hős a hullám tágas térség tetejéről, véghetetlen víz öléből. Nem volt épp nagyon nagy fickó, nem is éppen aprón apró, kehely alá fér elfekve, szita alá talpra szökve. Ez a vasmarkú öreg volt, képén is a vas szín megvolt, fején kősziklas üveg volt, lábán kőcipő kopogott, kezében a kés aranyos, nyele rézzel volt iratos. Most megkapja sújtolóját, megtalálja taglalóját, finnus bika ő bakóját, föld félelme, földöntőjét. Mihelyt rápillant a vadra, tüstén torkon is ragadja, bikát térdre leszorítja, földre oldalát borítja. Volt-e zsákmány sok belüle? Sok bizony zsákmány nem kerül száz öreg csöbörrel húsa, száz öl hosszú kolbász hurka, hét ladikkal lesz a vére, hája hat köböl tetézve, éjszak nagy lakozására, szárjolai tor számára. Egy ház épült okjolában, ház temérdek kunyhó széles, kilenc öl az oldalára, homlokára hét öl széles, padlatán kakasha dallott, hangja földre nem hallatszott, mögében kuvasz, nyikkant, nem hallik az ajtaiglan. Ottan éjszak úrasszonya, hídrel sztéken csoszogva, középpallón hácsorogva, tanakodik, tépelődik. Hogy fogunk lakozni sörben, karcost készíteni bölcsen, mai mennyegző javára, útban lévő lakomára? Nem tudom a karcos titkát, sör eredetének nyitját. Volt egy vén a góc mögiben, szólt a vén a góc mögiből. Árpából eredte sörnek, komlóból a nemes nednek, bár víz nélkül ez nem ered, szilaj tűz nélkül se támad. Komlót kedvnek a fiát la, földbe dugták kiskorába, mint kígyót a földbe tették. Veszedelmest odavitték Kalev kútja környékére. Oszmó rétje oldalába. Led belőle csepp csemete, Kacs gyönyörű kelt belüle, Egy kicsinke fára Csúcsa tája églan csúszik. Áldás ükje árpát vetvén, Osmó új ugarja mentén, Gyönyörűen nőtt az árpa, Kapott nagyszerűen lábra, Oszmó új ugarja mentén, Kaleffia írtás földjén. Telt az idő egy darabig, hát a fán, kiállt a komló. Árpa szól ugarja szélén, víz kalevnek kutya mélyén. Mikor egyesülünk már, mi fogunk egymásra találni? Unt az élet így magában, kívánatos ketten, hárman. Oszta már a sörszakácsa, kapó karcosok kovácsa, szedi árpácskának személyét hat szemét az árpácskának, hét fejét a komlócskának, vizet nyolc merőkanállal, tűzre is teszi fazékját, felforralja kocsvalékját, főzi árpás söritalát, nyári szorgas nagy naponát, át, ködös félszigetnek orrán, enyhe földszeletnek ormán, új vödörnek válujába, nyírfakádnak nyílásába. Főzni már a sört kifőzte, meg kellett, mégse győzte. Tanakodik, tépelődik, szóval mondja fölfeleli. Ember ehhez mit emeljen? Még mi a nyilát szemeljen? Élesztő élő a sernek, karcosba kelesztő szernek. Kalevatár szép kisasszony, az ujjaira oly ékes, mozgására mindig fürge, lábaira mindig lenge, híderesztéken csoszogva, közép pallón kuncsorogva, egyet mást igazít éppen a két katlan közt középen. Egy sziácsot lát a földön, sziácsot a földről fogja, megszemléli, megforgatja. Vajon válna-e valami szép kapókacsóján ebből, új hegyén a szíves szűznek, ha kerül kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Kerül im kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Kapólám kezébe tapsol, dörzsöli a két tenyerét, szombjaihoz jobbról, balról, fehér mókus lett abból. Fiacskáját így tanítja, igazítja. Kis evétke, domnak éke, dom a földnek fénye, puss mentem, merre mondom, merre mondom és óhajtom, a nyájas erdőtájra, ügyeli tapiolába, ott egy kisdet fára szökkeny, Kerek csúcsúra, de bölcsen, Sasfi, hogy reád ne csapjon, Ég madara el ne kapjon. Tördej a fenyőről Tobzát, A tűlevelesről tokját, Hord haza kapó kezébe, oszmotárnak új sörébe. Tud a mókus mozgolódni, Bolyhos farkú forgolódni, Nagy útat hamar befutni, Jó közön sietve jutni, sűrűn át, sűrű iránt is, harmadján kicsit haránt is, a ma nyájas erdőtájra, ügyelő tapiolába. Lát fenyőfát, hosszú hármat, négy jegenyét, aprócskákat, felhág völgyben a fenyőre, mezőben a jegenyére, sasfi nem csapott le rája, égmadara meg nem vágta. Tobzott a fenyéről szaggat, jegenyéről jócskán gajat, Tobzott rejti körme közé, Tappancsába göngyölíté, Úgy adja kapó kezére, Szíves szűznek új hegyére. Kapó karcosba keveri, már a sör közibe. A sör egyre csak keletlen, útal, erjedetlen. Oszmatár a sör szakácsa, Kapó karcosok kovácsa Gondolkodik ő magába. Ember ehhez mit emeljen, Élesztőjéül a sernek, karcosba keresztőszernek. Kalevatár szép kisasszony, az ujjaira oly ékes, mozgására mindig fürge, lábaira mindig lenge, híderesztéken csoszogva, középpallon kuncsorogva, egyet más igazít éppen, a két katlan közt középen, egy forgácsot lát a földön, forgácsot a földről fogja, megszemléli, megforgatja. Vajon válna-e valami szép kapókacsóján ebből? Új hegyén a szíves szűznek. a kerül kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Kerül kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Kapó lám kezébe tapsol, dörzsöli a két tenyerét. Szombjaihoz jobbról, balról. Arany mellünyes lesz abból. Nyestjét éme így tanítja, árvácskáját igazítja. Szívem nyestem, gyöngymadaram, pénzes bundás, szép bogaram, menj el arra, merre mondom, merre mondom és óhajtom. Medvekő odúja mellé, erdőn, mackóházáiglan, hol a medvék dulakodnak, mackóék vadullakoznak, marékba habot takaríts, kézbe tajtékot kaparíts, hord haza kapó kezébe, hozd el oszmotár serébe. Bizony est tud sietni, arany mellő elszelelni. Nagy útat hamar futott be, közökön jutott sietve, vízen által víz iránt is, harmadján kicsit haránt is, medve kőudója mellé, mackó sziklakamrájáig. Ott a medvék tulakodnak, mackójék vadullakoznak, vasasbércnek oldalában, acélhegynek oltalmában haba medve habzék, a szörnyűnek torkán tajték, kézbe tajtékot haboztat, marékba habot kapargat, úgy viszi kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Oszmotár a sörbe főzé, kapó önti karcos közzé, a sör egyre csak keletlen, férfiúi nedv neszetlen. Oszmotár, sörök szakácsa, kapóharcosok kovácsa, gondolkozik ő magába. Emberehez mit szemeljen, élesztő él sernek, karcosba kelesztőszernek. Kalevatár, szép kisasszony, az ujjaira oly ékes mozgására mindig fürge, lábaira mindig lenge, hídereztéken csoszogva, középpallon kuncsorogva, egyet mást igazít éppen, a két katlan közt középen. Lát a földön kányafűvet. Fogja a földről kányafűvét, megszemléli, megforgatja. Vajon válna-e valami szép kapókacsóján ebből, új hegyén a szíves szűznek? A kerül kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére? Kerül im kapó kezébe, szíves szűznek új hegyére. Kapó lám kezébe tapsol dörgöli a két tenyerét szombjaihoz jobbról, balról, a méhecske lett ím abból. Madárkáját ím tanítja, méhecskéjét igazítja. Kis méhecske, gyors madárka, pázsitok virág királya. Szállj el arra, merre mondom, merre mondom és óhajtom. Sziget kére vízvilágba, tengerháti kősziklára. Ott lelsz egy leánykát alva, rézövest alázuhamba, édes fű van oldalain, mézes fű ruhája szélén. Szállít szárnyaidon ízet, hoz köpenyeget be, mézet a fényes fűhegyekről, aranyos virág kehelyről, hord haza kapó kezébe, hozd el oszmotár serébe. Kis méhecske gyors madárka Tovaröppen vitte szárnya, nagy utat hamar röpült be, közöket fogyaszt sietve tengeren át, Tengerhosszant, harmadján harán is rosszant, szigetkére vízvilágba, tengerháti háti kösziklára, leliott a lányt, az alvót, cinn aláhanyatlót, nevezetlen pást füvére, mézmezőnek mesgyére, csípőjén aranyos fűszál, övén im ezüstös fűszál. Szárnyait az édes ízbe, merő mézbe mártja tollát, Fényességes fűhegyibe, aranyos virág begyibe, Úgy viszi kapó kezére, Szíves szűznek újhegyére. Oszmotára sör közé, Kapó karcosba keveré, A sör attól kezd inkelni, Az ifjú ital tüzelni, Új vödörnek válujában, Nyírfakádnak nyílásában, Kádak színeik kavargott, Szélükön kibudjon csorgott, Földre futni volna kedve, pallón áradni szeretne. Telt az idő egy darabig, picinke is pillanatig, Jött inni a férfinász nép, lemminkeinen legkivált kép, Húzott achti, húzott kaukó, Húzott ez a vérmes lurkó, Osztomárnak új seréből, Kalevatárnak szeréből. Osztomár, sörök szakácsa, kapó, Karcosok kovácsa, Legit szólal ilyen szóval. Ó gyászos napja, rossz sört készítettem bajra, gonosz karcost kocsvasztottam, csöbörből ímé e kicsapzott, ki a pallóra patagzott. Fütyöl egy piróka fáról, ligórikkant eszterháról. Nem rosszra serény serital, ez jóra serény serital. Hordóba kell hordódnia, pincébe kell tartódnia, tölgyfa hordóba eresztve, Részpántok közére kezdve. Így volt, ímosör eredte, A kalevi karcos kelte, Úgy tön szert a jó nevire, Úgy lőn hallhatatlan híre, Hogy mindig serény a jóra, Józanoknak jó itóka. Nőt nevetésre fakasztó, Férfi kedvét megdagasztó, jámborokat megvigasztó, Bolondokat bőgni késztő. Erre éjszak úrasszonya értvén ím a sör eleit, vizet mert be nagy cseberbe, új cseberbe, félig telve, árpát abba jól elegyít, komló kejhít nem keveset. Főzni a söritalt kezdi, nagy erős nedűt nevelni, új vödörnek válujában, nyírfakádnak nyílásában. Hevül a kő havonta, forlis álma víz nyaranta, Fűtik váltig erdőfáit, kútvizét merítik váltig, Erdők fája végit járja, vízforrásnak elfogy árja, Söritalnak fölte közben, a karcosnak költe közben, Éjszak hosszú lagziára, jó seregnek jó torára. Szigeten a füst lángolt, Tűz a földnyelvnek fokáról, Sűrű füst magasan felhőz, Égig tódul fel a nagy gőz, Szilaj égető helyekről, Teménytelen tűzterekről, A fél észak földje füsttel, Karjal a korommal megtel. Nos a népek nézegetik, Nézegetik, kérdezgetik, Honnan száll a füst idébre, Pára honnan tódul égre? Csatafűsnek való volna. Pásztor tűz nagyocska. Az a Lemminkeinen anyja reggel jókora időben forrásra vízért kimégyen. Látja ím a sűrű füstöt északi világvidéken. Szóval mondja fölfeleli. Ez csak is csatának füstje, ütközett tüzének üszke. Maga szármelléki akti, a szépséges messzikedvű nézelődik, forgolódik, tanakodik, tépelődik. Kullogjak-e szemre venni, közeledből kémlelnem ki, a füst honnan jöhet ájra, levegőd betöltő pára. Csak ugyan csatának füstje, ütközetnek volna üszke. Kullog kaukó szemre venni, szülőföldjét hím a füstnek, nem csatatüzek valának, nem is üszke ütközetnek, csupa sörtüzek valának, csupa karcos főző lángok, szárjol a szorossa szádján, vékony föld nyelv tövetáján. Nézelődik kaukó arra, szem kaukó fejébe sanda, szeme sanda, másik kancsal, száját lassan félre vonja, nézd nézdelőben mondja végre a szorosan átbeszélve. Aj, szerelmetes anyósom, éjszak enyhe úrasszonya, Sies főzni sört, jeleset, készíts karcost, kellemeset, Hadd igyék a tenger nász nép, Lemminkeinen legkivált kép, Maga mennyegzője napján, fiatal leányot karján. Megkészült a sörszívásra, férfias ital ivásra, Teszik a piros sör küldik lám a kedves karcost föld alá feküdni szépen, kőpincének enyhelyében, tölgyfa hordónak ölében, rész csapocskának mögében. Erre észak úrasszonya süti főzi a sok ételt, üstjeit üvöltözteti, serpenyőit sercegteti, nagy kenyeret süt eleget, nagy pempőket, pall, vereget, jámbor népnek jeles étkül, nagy seregnek eleségül, észak hosszú lagziában, szárítájék nagy torában. Kenyér számos meg van sütve, pempő számos összeütve, telt az idő egy darabig, picinke is pillanatig, sör a hordóban csörömpöl, pincében a karcos bömböl. Vaj, ha már megivóm jönne, kihörpentőm készen lenne, én derekos daldúdolom, én érdemes énekmondom. Keresik az énekmondót, az érdemes énekmondót, a derekas daldúdolót, a szépséges nóta szerzőt, lazacot nézik nótafának, csukát derék dallosának, lazac nem lesz énekmondó, csuka nem lesz nóta szerző, lazacnak lelóg az álla, csukának fogai ferdék. Keresik az énekmondót, az érdemes énekmondót, a derekas daldúdolót, a szépséges nóta szerzőt. Gyereket szánnak nótafának, tacskót derék dallosának. gyerek gyarló énekdalló, nyálas nem nagy nóta szerző. Gyerek nyelve visszapattan, nyelve töve meg sem otszan. Piros sörlám piszkolódik, ifjú ital átkozódik, tölgyfa tonnácska ölében, rész csapocskája mögében. Ha nem küldik énekmondom, én érdemes énekmondom, én derekas daldúdolom, én szépséges nóta szerzőm. Abroncsomat széjjelvetem, kifeszítem a fenekem. Akkor Észak úrasszonya meghívóit mind meneszti, szóvivőit széteresti, maga szóval ígyen szólal. Ó, te lány, én apróságom, én örökös rabjószágom, hívd a népeket rakásra, férfiak hadát ivásra, hívd a hitványt, küld a koldust, hívd a vaksit, küld a kórost, bénákat, nyomorékokat, sajkán hozd el a vakokat, bénát hozd paripaháton, nyomorékot szállíts szánon. Hívd el észak minden népét, kalev minden nemzetségét, hívd az öreg vejnemöjnent, Épületes éneklőnek, Ne hívd meg a messzikedvüt, Azt a szármelléki aktit. Szolgálója, aprósága szóval mondja fölfeleli, Miért ne a messzikedvüt, Épp a szármelléki aktit? Erre Észak úrasszony a szóval ígyen válaszola. Azért hagyd el messzikedvüt, Azt a léhalemminkájnant, Mert mindenhol torzsalkodik, Vajmi könnyen magdalkozik, már sok nászra szégyent hozott, lagzin nagy hibát okozott, csúfot tett a szent ünneplőbe öltözteken. Szolgálója cseppcselédje szóval mondja fölfeleli. Miről tudjam messzi kedvűt, hogy azt hagyja meghívatlan? Nem tom akti házatáját, messzi kedvűnek tanyáját. Szólal Észak úrasszonya, maga mondja, s ekép Jól ismered messzi kedvűt, azt a szár melléki aktit. Szigeten lakozik akti, vizek közt a dévai úrfi, széles öböl mellékiben, kaukó föld Szolgálója csepcselédje, dolgozója bérfejébe, hat felé megy a hívással, nyolc felé a nógatással, Hívja Észak minden népét, Kalevának minden népét, Mind a renyhe zsölléreket, Szűk köntösű bölléreket. Egyedül egy aktiúr van, Csak ezt hagyja meghívatlan.